Halihó. Na, megmutatom a pályát, mit találtam. Innen kezdődik. Itt az eleje neki az egyik bejárat, de ezt nem használjuk. Erre megy tovább az út, de az első leágazás az rögtön itt van. Ide fölmászol. Húj! Azt innen mehet arra lefele. Most oda nem megyek, mert elfáradtam. De ha nem itt mész le, hanem tovább jövünk, akkor itt is vissza lehet kanyarodni. Meg, ahogy látod, itt is föl lehet kanyarodni. És ugyanoda mész le. Vah! Ez komoly kis katlan. De visszajövünk tovább. És itt is lekanyarodhatunk. Na, ez az egyik legjobb, leglájtosabb. Itt érdemes lemenni. És akkor ott be lehet menni oda a katlanba, ökörködni azokon a gumikon. Oda-vissza, oda-vissza. Ez kurva jó az a gumi. Na, hogyha erre tovább mész, akkor megcsináltam a másik videót, remélem, hogy azt majd látszik rajta. Ide lemegyünk egy kicsit azért. Majd azért észre kell menni. Egy rossz mozdulat, oda bele. Innen így nem látszik szerintem a felvételről. Na. Lent vagyok. Szóval lentről meg így néz ki. Erre jönnek a nyomvonalak, lehet menni arra, akkor ki lehet kerülni, lehet menni tovább. Akkor itt egyenesen föl, akkor kijutsz arra a zöld mezőre, ott lehet csiki-csukizni a fák között, az is kurva jó. Akkor itt vannak ezek a úgymond siratók. Ez a leglájtosabb. De ha itt leeresztünk és teszünk egy ilyen hirtelen jobbost, akkor akár extrém pályánk is lehet. Vagy pedig ott a gumák. Még WC is van. Na, ezeken a gumákon lehet oda-vissza. Tök élvezet átmenni rajta. Egy kis extrémet akarsz, akkor föl lehet mászni itt is. Csak találd meg a nyomvájút. Itt a végén megröpülni egy baszott nagyot. Jó! Na, folyt köv.